Köszönöm szépen, hogy ezt kaptam tőletek. Ezt. Legutóbbi nap megnézése... De ez mennyi megtekintés már? Még like, komment. Nézzétek meg az új videómat, amit kiraktam. És lehet, hogy lányok jobban néznek. Ez mi? Ne. Magyarul... Oh, néznek Romániából? Az komoly. Melyik a legnagyobb? Ez a legnagyobb videóm. Azt a plusz 5 ember. Ezt még ugye nem láttátok 2 perccel. Ez a mennyi feliratkozó? Plusz 2. Ezen sem annyi, azt hiszem. De plusz 4. Azt a... Ezen a videón. Ne, ennyi lett volna ez a videó, tetszett, nyomtak egy like-t, iratkozzatok fel a csatornámra. Én Rajmi voltam, még egyszer köszönöm, hogy ezt elértük. Ezt, meg ezt, na csumi. Iratkozzatok fel!